Na sziasztok, Kevin, ez egy olyan videó lesz, mesterem célzni fogok, és a Pál utcai fiúkból megpróbálom megépíteni a grundot, csak kell hozzá ilyen homokos terület. Én meg tudjam építeni, gyorsan visszatemetem. Így, és akkor szerintem kezdjük is. Most nem fogom nagyjából, csak úgy kell nekem ilyen. Milyen volt a kerítés ott? Nem tudom, most lesz ilyen. Kell nekem cobblestone, vagy zúzott kő. Ilyen fajó. Jó. Mi kell nekem még? Ablak. És amik voltak még ennyi szerintem. Jaj, csak nem itt lesz. Üveg. Oké, szerintem akkor építhetjük, és már is csinálom akkor először a izét, hogy néz. Most kívül nem nézzük persze. Mondjuk akkor jó nagy legyen. Kaktuszom kell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Legyen 25, mert a szép szám. És akkor mondjuk kihúzom milyen hosszúnak. Így jó lesz, nem tudom milyen hosszú. Ezzel most biztos túlhúztam. Jó, ezt addig behúzom. Mondjuk akkor húzod. Akkor így lesz most. Tudom, kihagytam ott egyet, még egyet, még egyet. Csak ne húzom túl. Hát kihagytam most egy csomót. Inni. Ott egy templom. Köszönj. Templi. Semmi. Na. Akkor szerintem ez így jó is lesz. Egy alapterületnek, ezt addig én kiütöm. Mert miért is ne. Pisz. És akkor meg is csinálom most a... Ugye, valahol így voltak a kapuk, szóval akkor most itt lesz a bejárat, akkor... Én úgy vettem észre, hogy egyik oldal itt van, a másik kapu pedig így itt van. Így szerintem ez így tökéletes, nem? Ez a két utca. Azt hiszem így volt. Most meg is csinálom. Süty. És nem falat csinálok, hanem kerítést. Jaj. És nem fogom kidíszíteni, vagy kidíszítsem? Szerintem ki kellene. Mindegy. Jó, még veszi. Hát 3 perc. Kaktusz. Jó. Így. Így mondjuk akkor. Így. És így. Szerintem ez így tökéletes. Szerintem. Na, ugye ezt a videót azért csinálom, mert még ilyen magyar embertől vagy magyar videóba nem láttam volna, hogy ilyet csináltak volna, és azért gondoltam, hogy most én megcsinálom, mint elsőnek. Úgy. Rakjad le. Teve. Istenem. Jaj, mindig elhagyom. Majd lehet, hogy lesz egy vágás, és akkor majd jaj. Normálisan megcsinálom itt a kaput, vagy kidíszítem. Nem tudom. Ezt így befejezzem. Nem tudom, miért nem vágtam ki.
Jó van, béna. Na. Tökéletes. Egy. Jó, hát ez meg is van. És most kijelölöm a házikót. Kb. Így itt van. Akkor mondjuk ajtaja nincs. Ide zárták be ide azt a rabokat. Itt volt ilyen ajtó, és akkor ezt megépítem. Lesz egy kis vágás, mindjárt jövök. Na akkor is még befejeztem ezt a gyönyörű kis házikót. Igen, vannak ablakai, belül is ilyen kis tágas. Meg a tetőt azt nem csináltam meg. Ezt elfelejtettem, nem baj, gyorsan befejezem. Úgy se tart az most sokáig. Így. Jaj. Lepottyantom. Készen van. Gyönyörű. Gyönyörű. Terasz. Na igen, és akkor most jöhetnek, szóval ha itt van a ház, akkor itt kell lennie a farakásoknak. Igen. Csak akkor annak az ajtónak ott kell, hogy legyen, nem? Na mindegy, nem baj. És akkor úgy volt, ha jól tudom, itt kimérem most, szóval mondjuk 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, akkor ez itt már nincs nagyon elől? Nincs. 1, 2, 3, 1, 2, 3, azt hiszem itt is így csináltam, nem? De, egy lánap. Mert van egy. 1, 2, 3, akkor ide. Ups. Igen, és amíg ezt megcsinálom, addig is lesz egy vágás. Na, mindjárt jövök. Na, akkor itt is lennék, mert is csináltam ezeket. Azt hiszem, hogy jól. Igen. Készen is van. És ide még ezt így elfelejtettem, vagy elfelejtettem, most látom ki, hogy így szukibb lenne. Egy kis ilyen kis jól néznek ki. Na, hát mondom én. És most rá kell rakni a létrákat a így. Gyorsan megcsinálom. Hopp. Jól van. Mindjárt kész van. Ezt is ide rakom. Jó, ennyi azért nem kell. Elém állt. Hogy képzeli? Jó, hát ez így meg van oldva. És meg kell most csinálnom a lövész árkot, ami elvileg itt lesz. Akkor 3. És akkor így fog húzódni. Egy ilyen kis lyuk. Ja, igen. És akkor ezt most csinálok még egy vágást, és mindjárt itt vagyok. Na, sziasztok, akkor itt is lennék. Ezt be is fejeztem, picit meg modernesítettem, szóval ez úgy néz ki, hogy most ide így bejövünk. És akkor innen lehet lőni, vagy bombázni itt az emberkölyöket, meg oda csináltam ilyen kis valamit. És elfelejtettem, hogy a háznak itt a csúcsai, az ilyenből kellene, hogy legyenek. Azért választottam a Cobblestone-t. Jaj. Azért is,